Sziasztok! Olló van a kezemben, és nem félek használni, ugyanis kicsomagolás fog következni, de nem csak kicsomagolás, a Kisméret csatornát tudja, hogy itt mi nem állunk meg. Beüzemelés, használat, teszt, hogy működik. Egy Wi-Fi bridge-et fogunk most megnézni. Ugye a Wi-Fi bridge lényege az, hogy vezeték helyett Wi-Fi-n kötjük össze két telephelyet, két épületet, két tetszőleges pontot, vagy többet akár, és egy ilyen átlátszó hálózat lesz, tehát minthogyha nem is lenne a kettő között semmilyen eszköz, teljesen átjárható lesz ugye a hálózat. Wi-Fi bridge-ek terén volt már több videó is a csatornán, több gyártótól is néztünk termékeket, eddig jellemzően 60 GHz-es Wi-Fi tartományban, azok nagyon jól működtek. Akit érdekel a 60 GHz-es Wi-Fi technológia, nézzen körül itt a csatornán. Van teszt is, meg van egy picit ilyen magyarázós videó is az egyik teszt első részében, hogy hogyan is működik ez a 60 gigás Wi-Fi. Most azonban 5 gigás, tehát 5 GHz-en működő, hát mondhatni commerce frekvenciában működő Wi-Fi bridge-et fogunk megnézni. És hát itt már meg is van nyitva a termék oldala, ebből rögtön kitálható, mivel ugye az Ingram Magyarország oldalán járunk, ugye ez Ingram Zsoltinak és az Ingram Mikro Magyarországnak köszönhető, hogy itt van tesztelésen ez a termék, úgyhogy köszi ismételtem, meg előre is, majd meglátjuk, mi lesz a végeredmény, reméljük ők is boldogok lesznek attól, amit látnak, tudjátok, én kegyetlenül elmondom, hogyha valamivel nem vagyok megelégedve, azt is. De egyébként eddig nagyon jó tapasztalataim vannak az Omada cuccokkal, tehát én most megelőlegezem a bizalmat, mert hogy egy csomó Omada cucc már volt a csatornán, akit érdekel, van egy egész lejátszási lista Omadáról, na el is oda fog bekerülni, mert hogy ez egy Omada kompatibilis bridge, aminek az a nagy előnye, hogy a meglévő ökoszisztémába be tudjuk illeszteni, ugyanazzal az Omada kontrollerrel tudjuk vezérelni, tehát tulajdonképpen, hogyha egyébként mondjuk Omada cuccaink vannak, akkor semmi újat nem kell megtanulni, belakod, hőeszed a vezérlőbe, azt viszontlátásra. Így néz ki a cucc, látható, hogy hát ez az A cég igaz, az AXB az nem igaz, de gyakorlatilag tudja ezt a 867 megabit per szekundumot, és hát itt láthatunk egy-két adatot róla, de hogyha mindent szeretnénk látni, akkor érdemes rögtön a TP-Link oldalára elcsattogni, és hát itt láthatjuk, hogy ugye először is ez ugye így néz ki, és az egyik dolog, hogy hát akár 5 kilométeres távolságot is ez képes lehet áthidalni. Természetesen ehhez azért jó antenna pozíciók kellenek, és jó kell elhelyezni az antennákat ideális környezetben, de akár működhet is. Látható, hogy passzív pólyával lehet megtáplálni, vagy 12-24 volttal, ennek később lesz jelentősége. Össze vannak páros,ítva az eszközök, és van egyébként 3 gigabites port is rajta, tehát igazából, hogyha nem túl sok eszköz lóg a túloldalt, akkor akár nincsen szükség switchre. Szóval itt látható 5 km, nagyon szép, nagyon látványos. Na, itt ma már egyre több helyen van napelemes rendszer, itt látható is, hogy például itt az ellenoldalt ebben a példában egy napelemes hálózatból táplálják meg, és azért jó például a 12 meg a 24 voltos tápellátás, mert ha egy kicsi napelemes rendszered van, az tipikusan 12 vagy 24 voltos. Hát a nagyobbak már 48, de hogy alapvetően akkor nincs szükséged hálózati adapterre, meg lehet táplálni rögtön az akkumulátorokról is adott esetben. Hát és itt is írják, hogy Omada integráció, de minket ez annyira nem érdekel, a marketing bullshit, hogy így fogalmazzak, bocsi, a specifikációk engem mindig ami érdekel. Energiafelvétel az 11,5 watt, tehát ez nem egy észreszejtő történet, és itt látható, hogy egy 11 decibeles nyereségű, ma nem megy a beszéd, egy 5 GHz-en 11 decibeles nyereségű antennával rendelkezik, és 35 fokos iránnyal, tehát hogy egy viszonylag szűk antennáról beszélünk, tehát jó kell a túloldalt bepozícionálni. IP65-ös védettséggel rendelkezik, és hát itt láthatunk egy-két információt még róla,
és ugye a menedzsment az pedig ugye vagy hardveres, vagy szoftveres kontrollerrel, vagy felhő alapú kontrollerrel. Ezekről mind-mind volt videó, néztünk szoftveres kontrollert, néztünk hardveres kontrollert itt a csatornán, néztük azt, hogy hogyan lehet migrálni az adatokat a hardveres kontrollerből a szoftveresbe, vagy fordítva, ugyanúgy működik. Megnéztük, hogy felhőbe, ezeket mind lejátszottuk, tehát akit ez érdekel, hogy az OMODA az így hogy működik, az nézze meg a csatornán az OMODA lejátszási listát. Oké. De hogy ne csak a képékről beszélgessünk, hát itt van élőben az eszköz. Íme. Az első dolog, ami engem meglepett, hogy hát ez a csomag ez elég pici. Tehát őszintén szóval én nagyobbra számítottam. Persze, ha megnézi itt az ember az adatokat, akkor láthatja, hogy ezek mekkorák, de mégis kültéri AP, viszonylag nagy távolságra, én nagyobbra számítottam. Emlékszünk a múltkori videóra például a kültéri mikrotikről, hát az is egy böszme nagy állat volt, az antennáknak hely kell, úgyhogy kíváncsian várom, hogy ő mit fog produkálni, de gyertek közelebb, bontsuk ki a csomagot. Hát akkor adjuk neki, nézzük ezt a csomagolást, a nylon szerintem már úgysem lenne menthető utána. Így, né. Szóval húzzuk ki belőle, hogy viselte a nagy utazást. Hát először is kapunk egy installation guide-ot, nem is oly vékonyka füzetet, ahol magyar nyelv is van a 21. oldalon. Na, itt is van, meg is van. Előrébb vagyunk, mint a románok, úgyhogy ebben legalább megelőztük őket. Kapunk egy minimális információt és képeket arról, hogy hogyan lehet ezt használni, illetve hogyan lehet neki tápellátást biztosítani, és hogyan lehet felszerelni fizikailag. Tehát igazániból nem egy túl bonyolult a történet. A vízálló tömítésnek a beüzemeléséről kapunk itt egy picikét részletesebb képet és ábrát, hogy hogyan kell ezt úgy összeszerelni a tömítést, hogy ez tényleg vízálló is legyen. Ez az egyik dolog. Van még itt egy csomó papír, amit egyébként szerintem soha senki a büdös életben nem olvas el. Itt van még egy Quick Installation Guide. Mi a különbség e között és a között? Igen, itt még kapunk egy picikét bővebb információkat az elhelyezés kapcsán. Na most ugye, ami nálunk probléma lesz a tesztnél, hogy mi nem fogjuk tudni föltenni őket elég magasra, úgyhogy itt elképzelhető, sőt szinte biztos, hogy a Fresnel zóna az valamennyire bele fogja verni a földbe magát. Ugye ezeket azért illik olyan magasra tenni, hogy a jel, ugye az így széttart, egy picikét látható, hát nem tökéletes ez az ábra, de a lényege érthető, hogy gyakorlatilag az antenna alatti területnek is valamennyire akadálymentesnek kell lennie. Nem szeretnénk most belemenni a fizikai alapjaiba, akit érdekel, annak utána nézni, illetve a villámvédelemről is kapunk egy picikét, hogy hogyan kell korrektül megcsinálni a földelést, úgyhogy tulajdonképpen, és a felszerelésről is. Én azt mondom, hogy lehet, hogy inkább ezt érdemes megnézni, mint a magyar nyelvű install guide-ot. Rendben. És hát itt vannak a cumók. Nézzük. Ez lesz valószínűleg a PoE adapter. Van súlya egyébként. Megtáplalt 220-szal, ami ugye innen jön. Egy PoE adapter. Minden látszódjon, nem fog tudni minden látszódni. És még egy PoE adapter, tehát mind a két oldalra kapunk PoE adaptert, ugye LAN, PoE, tehát ide dugod a bejövőt, ide pedig az eszközbe menő madzagot. Kapunk némi gyors kötözőt. És hát itt vannak az eszközök, amik feltehetően pont ugyanúgy néz ki mind a kettő, de én azért kicsomagolom őket. Láthatjátok, két tök egyforma eszközről beszélünk. Az oldalán vannak ledek,
ugye gondolom egyrészt látszódik, hogy mely lamport él, másrészt pedig ugye a jelszint látszódik ezekkel a ledekkel, tehát ez segíthet már optikai úton, módon egy könnyebb beállítást, amikor fönt vagy az eszközzel, hogy legalább nagyjából a ledek rendben vannak-e. Ezt fölrakod a csőre, adott esetben, és akkor ott tudod rögzíteni, és hát itt tudunk belenézni a belsejébe. Az egyes porton keresztül lehet megtáplálni poéval, a többi porton keresztül nem. Ez látszódik, vagy pedig ugye itt fix 12 volttal, és hát itt pedig ugye le lehet földelni ezen a fülön keresztül. És ugye ugyanezt látjuk a túloldalon is. Be is röffentettem már a két eszközt, itt mutatja szépen, hogy ugye megvan a jelszintünk, működik az eszköz, és az egyes lamportban van valami dugva, és ez való így igaz, tehát tényleg ide az egyes portba poeninen keresztül megtápláltam, és a másik eszközbe is itt van az egyes portba bedugva. Amit észre kell venni, hogy ugye annyi történt mindössze, hogy itt van ugye a 2 tápfeladó a két eszközé, az egyikbe csak egy kábel megy, hiszen ide most nem dugtunk adatot, ide jönnének ugye a túloldali eszközök, és itt pedig mind a két fekete az a gépekbe megy, tehát az AP-kba megy poeinbe, és itt pedig ugye megkapja ezt a belső hálózatot, ezen a madzagon keresztül az egyik, a 2 közül, mindjárt meg is mondom melyik, ez itt, a távolabbi kapja meg, ő kapja meg, akkor ő itt, aki az ablak mellett van, ő van gyakorlatilag a főállomásom, és a másik pedig ugye a túloldal mondhatni, hiszen ezt nekünk ugye el kell érni, tehát valahogy rá kell dugni a helyi hálózatra. És ugye itt mellettem, amit hallottok, búgást fut a nagy szerver, azon fut ugye egy Proxmox, és most arra tettem föl azon oda a kontrollert, azt érjük itt most el. Tegnap este ezt én már megcsináltam, hogy ma ezzel már ne kelljen foglalkozni, de mivel most csomagoltam ki, láthattátok, így semmi nincs rajta beállítva. Tehát az lenne a cél, hogy akkor ezt most lássuk, és itt működjön. Na, ez a test site a miénk, tehát ebben fogunk dolgozni, ezt hoztam létre, és akkor ide szeretnénk hát eszközöket hozzáadni. És már valami történt is, tehát anélkül, hogy itt bármit csináltam volna, itt már észrevette, és feltehetően ővele van csak virelles kapcsolat, tehát ő lesz ez, a Wi-Fi-s kapcsolat, ő pedig vezetékesen van feldúva, és kaptak is IP címet 45-öt, 46-ot, tehát anélkül, hogy bármit csináltunk volna, ezek ugye elindultak, ennek mennie is kell, hiszen a doboz szerint is össze vannak párosítva, úgyhogy fogadjuk őket örökbe, és adoptáljuk őket. Connected. Be lehet jelölni, akkor elmentek ő neki kell valahol, valószínűleg ő lesz ez a villogás, ami mutatja, hogy így van. Abba hagyatom vele, akkor megszűnik ez a veszett villogás, megnyomom, hogy located, akkor elkezd villogni, tehát így könnyedén meg tudjuk határozni, hogy melyik. Újra lehet ugye indítani, és akkor adoptáljuk a túloldalt, és megkérdezi, hogy mi az uplinkünk. Hát ez az uplinkünk, ugye a túloldal. Mit mond erre egy search? Ugyanazt mondja, ő az. Sok választása nincsen. Confirm, oké. És akkor most elméletileg ezen keresztül ő is működni fog. Akkor kattintsunk rá az egyik eszközre, és nézzünk meg némi részletesebb adatokat. Látjuk, hogy 5 GHz-en működünk. Látjuk ugye az IP címét, firmware verziót, CPU memória használatot, uptime-ot, klienst. Ennek most nincsen kliens táblája, az valószínűleg a hozzácsatlakozó egyéb kliensekre vonatkozik, én azt gyanítom, és nem pedig az ő párjára vonatkozik, de mindjárt megnézzük. Itt lehet beállítani konfigurációt. Beállíthatjuk, hogy a ledek milyen jelszinteknél hogyan világítsanak. IP-t lehet neki adni manuálisan, hogyha a DHCP nem felel meg. Rádió. Nézzük, mit lehet a rádióban. Oké.
csatorna szélesség, autó, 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 minden autó jelen pillanatban. Ezekkel a beállításokkal fogjuk őt használni, így autón, ahogy van. VLAN, Advanced, oké. Mik vannak itt? Oké. Manage. Jó, valószínűleg a túloldalon is hasonló dolgokat kell lássunk. Uplink, itt látszódik, ugye az uplink 866 megabit per szekundumos bitrátával megy az uplink, -1 decibeles jelszinttel, és itt jönnek az érdekességek, én erre voltam kíváncsi, hogy automatikusan 80 MHz-es csatorna szélességre áll rá. Oké. Elméletileg ugye ezt nem is lehet följebb venni 80-nál, hiszen ugye a maximális bitrátából adódik, hogy ez biztos, hogy nem fog tudni 160-at, de mindjárt megnézzük egyébként. Azt itt nem engedi állítani, azt a túloldalon lehet csak állítani. Így van. Azt az adó oldalán lehet csak állítani, de egyébként az összes többi beállítás az ugyanaz, és ugye adó oldalon is meg tudjuk nézni az uplink állapotát. Itt látszik is, hogy mi ugye vezetékesen gigabittel csatlakozunk. Ez ugye a vezetékes uplink, ott pedig ugye a vezeték nélküli uplinket láttuk, és itt pedig látjuk a rádióval kapcsolatos adatokat. Szóval, configban akartam még megnézni, de 7 centsig, hogy 80 MHz-nél ez nem tud nagyobb szélességet, ami egyébként nem feltétlenül probléma. Így van, 80 a legnagyobb. Rendben van. Hát tulajdonképpen ez működik. Így egyszerűen be lehetett röffenteni omoda alá. Nem néztük meg még itt a további felületeket. Van egy tool, lehet szkennelni az 5 gigás hálózatot. Hát ezt most akkor kihagyjuk, ugye elveszik eddig a kapcsolatot, nézhetünk statisztikákat is, ilyen szép grafikus statisztikákat megnézhetünk. Oké. Hát mondhatni, ezt pofon egyszerűen be lehetett röffenteni omoda alá, tehát ezért ez nem egy agysebészet, ez látszik. Ezt a szokásos, egy jó hosszú UTP kábellel kimegyek innen bentről, ahova fölcsatlakozik, a vége a NAS-ra. Ez az oldal szokásos módon a statívhoz van rögzítve némi celluxal, igyekezvén betartani azt, hogy kövessük a dombnak az emelkedését. Ugye hát ilyen majdnem 300 méterre leszünk a másik végén ettől a ponttól, úgyhogy oda fogom felszerelni a technikát. Ide jött ugye ez a madzag, ez az állomás, ahonnan indulunk. A túloldal pedig, oda most költözöm fel, szerencsére most esett ki a napelemes rendszerből egy akkumulátor, annak meg itt a párja, úgyhogy nem kell agregátort fölcipelni. Mondjuk jobb lett volna, csak 60 Ah esik ki, nem 100, vagy így nehezebb, de ezzel fölköltözöm föntre, ezzel a kis miniatűr inverterrel már kipróbáltam, meghajtjuk. Hát ugye ha lenne megfelelő csatlakozom, akkor direktbe is meghajtatnám 12 voltról, de nincsen, úgyhogy így a saját távfeladóját fogjuk használni. Hát akkor hajrá! Mit meg nem teszek a kedves nézőkért. Szóval, ott van a vége valahol. Hát optikai zoommal nem látszik, adjunk neki. Oda érkezünk. Szóval azt kéne innen eltaláljuk nagyjából. Majd miután föltelepültünk, csaphathatunk le. Ugyanis elfelejtettem lent áramot adni és bekapcsolni a Proxmox szervert, amin az Omada kontroller fut. Működne anélkül a link, csak ugye hát nem látnánk adatokat, hogy mit lát ebből az Omada kontroller. Úgyhogy emiatt lecaplatok és bekapcsolom. Egy-két percnyi gondolkodás után összeállt a link. Ugye úgy néz ki most a rötönzött Wi-Fi bridge-ünk, hogy ez a madzag, ez belemegy a távfeladónak a LAN-portjába, a távfeladónak a PoE portja pedig belemegy a jószágba, tápellátás pedig erről az akkumulátorról kap a távfeladó,
És hát mindjárt megnézzük, hány LED világít itt most, ebben a rögtönzött fölállásban. Én úgy látom, hogy mind a 3 világít. Igen, most már ti is látjátok. Oké, na nézzük akkor, hogy mit látunk. Először is lent elindítom az Omada kontrollernek a gépét, aztán majd ez itt működik. Ezzel egyben teszteltük, hogy hát ez mennyire, hogy mondjam, működőképes ez a munkához ez a link, és hát szépen ott el tudtam indítani. Na, azt mondja, keressünk akkor dolgokat. Kezdjük akkor egy ePerf szerverrel, ePerf tesztel, hát az nem a 23-ason van, hanem a 222-n, és a megfelelő porton vagyunk. És most erre sincs szükség. Nézzük meg. Ez ugye odalent van a QNAP-nason egy konténerbe. Nézzük meg, hogy mit mérünk itt ide fönt. Na, hát egy 599-577 megabit per szekundumot mérünk. Azért az elég barátságos, de tudjátok, egy mérés, nem mérés, 2 mérés, nem mérés, 3 mérés már valami, ahogy műszerek és mérések tantárgyból Barka tanár úrnál megtanultuk. Így, hogy egy 614, 593, és egy 636, 614. Tehát mondhatjuk, hogy ezt a 600 megabit per szekundumot ezt tudja. Most meg kell keresnem, hol van az OpenSpeed Test szerver, és akkor ahhoz is csatlakozunk. Íme, OpenSpeed Test, durrantsunk egy startot. Hát, ezzel is 600 fölött leszünk. És most igazániból ezt a kettőt egymással szembe így lehajintottam. Nem lett itt finom hangolgatva semmi. Mondhatjuk, hogy akkor ilyen cirka 300 méteres távolságban, nem tudom mennyire veri be a domba a fejét, igyekeztem úgy csinálni, de azért nagyon verje be, 600 megabitet biztosan tud. És már fut az Omada kontrollerünk is, a teszt szájtunk, amit ugye megcsináltunk, és hát nézzük meg, hogy mit látunk ezekből az eszközökből. A legegyszerűbb lesz itt a device fülön megnézni. Van rá frissítés. Hurrá! Ha ezt én most lefrissítem, akkor itt nem sokat fogunk ebből látni. Nézzük meg ezt az oldalt, ugye itt jelzi a Wi-Fi jelen, hogy itt vagyunk. Hát én leginkább kíváncsi vagyok, hogy mit látunk az uplink adataiból. Hát egy -56 decibeles jelszintünk van, és hát összeálltunk, mint sejthető volt a sebességadatokból, ezen a 866 megabites bitrátán. Esetleg azt megtehetjük, hogy kíváncsiságképpen megnézzük, hogy ha meghajtjuk, akkor mit látunk? CPU és memória használatból adjunk neki egy ePerf-et ismételten, de hát ugye az előző terminált azt behajintottam, úgyhogy így. Durrantsuk, nézzük meg, hogy hogyan fog ez változni. CPU és memória használat, hogyha így kihajtjuk a linket teljes egészében. Elképzelhető, hogy majd itt frissítenem kell egyet, vagy legalábbis ellépni, visszalépni. Aha, igen. 79%-ra nőtt a CPU használat, 53 maradt a memória, és látható, hogy a link az gyakorlatilag 92%-ban ki van használva. Tehát azért ez most itt megy rendesen.
Érdekes adatokat mérünk itt. Ja, hogy összesen 92, mert 87 meg 4, így már értem. Hát mondom, a foglalt 92, plugi 4 meg 87, az hogy jön ki? De most már látom, tehát ugye 87% TX ráta, 4% RX ráta, és ez a kettő együtt 92. Oké, így már értem, hogy működik a kijelzés. Jó, tehát még ezzel se tudtuk 100%-osan kifektetni a procit rajta, úgyhogy ez azért jó hír. Persze több kliens elképzelhető, hogy nagyobb CPU használatot tud rajta generálni, de azért alapvetően a linket azt nagyjából kihajtottuk, tehát azt gondolom, hogy elégséges lesz az átlagos használathoz mindenképpen a processzor. Oké, hát ez az a teszt, ahol rövidebb volt a teszt, mint összerakni a tesztkörnyezetet. Sziasztok!